Na és ismét itt vannak a kis barátok, a két gólya. Hopp, ott a harmadik. Ott a stender tetején van egy, ő rendszeresen visszajár ide. Itt van a második, és ott van még egy a messzeségbe. Úgyhogy itt vannak a gólyák, jön a negyedik, hát itt a negyedik gólya. Úgyhogy ennyi. Egy, kettő, három, és ott a távolban van még egy gólya. Ott van. Hát sikerült amennyire benagyítani, csak látjátok őket. Ennyi.